Van egy munkám. Kemény meló. Pontos terv kell. És egy jó csapat. Mi a célpont? Mikor jártam utoljára Brüsszelben? Te egy vetélkedőt akarsz megnyerni? Egy országosat. Sok a feladat, de kifizetődik. Ez kapály volt a mörke. Ezért jöttem hozzá. Kikre gondolsz? Hát egy elsőre kell a régi abban precíz, egy dumagé, egy lángész és egy elszi dogspiller. Oké, ez az. Ignác Sámuel vagyok, a Nyíregyházi Demokrácia Oszlopai csapatkapitánya. Mindannyian a Bethlen Gábor gimnáziumba járunk. Röviden szeretnénk elmondani, hogy miért jelentkeztünk erre a versenyre. Először is azért, mert nagyon fontosnak tartjuk, hogy az emberek részt vegyenek a demokráciában, hiszen ez a lényege. Még egyikünk sem élt akkor, amikor negyed század a hazánkban megtörtént a rendszerváltás. Nem tudjuk, mekkorára volt. A csapatmagja nem először adja vetélkedésre a fejét. A Wallenberg vetélkedőn már bizonyítottunk. Szeretnénk a többi csapattal jó kapcsolatot kialakítani, a versenyen ellenfelek vagyunk, de nem ellenségek. És tudjuk, hogy a jövő a fiataloké, és rajtunk múlik, hogy milyenné formáljuk azt. Abban a mai világban, amelyben az erkölcsi értékek sokszor veszendőbe mennek, kellenek azok az emberek, akik felmerik vállalni a jót, és meg is cselekszik. Ez a verseny megtanít minket kiállni magunkért és másokért is. És mit várunk magunktól? Reméljük, hogy a verseny alatt jobban megértjük a demokrácia működését, és azt, hogy ez egy átlagpolgár szintjén hogy valósul meg. Ez a vetélkedő már a nevében is tettre sarkal. Tedd oda! Csapataink harcban állnak. A kormány a helyén. Ezt közlöm az ország népével és a világ közvéleményével. Mi vagyunk? Mi vagyunk a demokrácia. A demokrácia. A demokrácia oszlop.